Aktív pihenés, kényeztető kikapcsolódás egy gyönyörű és romantikus erdei környezetben, Debrecen mellett a Koppány völgyében. Fogadunkban minden adott egy wellness hétvégéhez. Fedett úszómedence, non-stop használható szauna, jacuzzi, kényeztető masszázs. Feltállaljuk a helyi, szabad tűzön vagy faszínen készült gasztronómiai különlegességeket, melyeket borospincénkben saját készítésű borainkkal kísérünk. Most előfoglalással 3 nap, 2 éjszaka, 2 fő részére, svédasztalos reggelivel 44 000 forint helyett 21 990 forint. Szép kártyát is elfogadunk. Ha mindez nem lenne elég, aktív programjaink kalandvágyóknak. Kalandpark minden korosztály számára már 2 éves kortól, kvadozás, paintballpályák, sportolási lehetőség kicsiknek és nagyoknak. Itt olyan maradandó élményben részesülnek, amely valóban életre szóló.